erdős virág a reggel. Ez a reggel szerintem egy elég fura állat. Egész korán kell, és rögtön felveri a házat. Azzal kezdi a napot, hogy míg én vígan alszom, nagy fülével pofozgatja pimaszul az arcom. És mire kint már javában a kemény tojást főzik, egész randa pofájával odadörgölőzik. Felugrik az ányomra, és lehúzza a takarom, de ahhoz már tilinkó, hogy behozza a kakaó. Ide-oda nyargalászik, csapkodja az ajtót, becsempézi apának a klótyóra a sajtót. Itt is, ott is lábalat van. Ez is az is kell neki, nem csoda, hogy anyát szinte őrületbe kergeti. Ahelyett, hogy készülődne, merezti a popiát, fültisztító pácikával pingálja a pofiát, elcsórja a szemszerúzát, megrágja a végét, büdös zokni gombócokkal dobálja a tévét. Egytől egyig minden vicce rettentően buta. Mint például, hogy bedugja az orrába a vitamint. Nem érdemes hozzá túlzott reményeket fűzni, azt se bánja, ha a nyakát csorog le a műzli. Hogyha kérik szelít szóval, épp hogy odasandít, kár ráadni, lerúgja a lábáról a szandit, Nincsen benne felelősségérzés. Bármi furcsa, ott szaladni, szájában a külső kapu kulcsa. Azt se nagyon izgatja, hogy mit szólnak a dadusok, ha hiába várnak ránk az óviban az óvisok. Elvonul a vackára, ott mordul még egy párat. Mondom, ez a reggel, ez egy nagyon fura állat.